teljesen alaptalan, a láthatatlannak a láthatónál nagyobb jelentőséget tulajdonítani tud. Emberek jönnek-mennek, se őket, se a környezetet nem tudjuk beazonosítani. Egy sehol sincs táj, vagy bárhol lehetne vidék. Sehol sincs, vagy bárkik lehetnek emberekkel. Lukácsi Ákos rögtön emlékké formálja a látványt. Miközben mindenki változásban van, mégis az időtlenség hangulata árad a fotókból. A hátterek fehér csendje, a semmije, a nagybetű semmije, az egzisztencialista művészethez kötik Lukácsi Ákos művészetét. Lukácsi Ákos fotói szinte már festmények. Ahhoz az esztétikai tradícióhoz kapcsolódnak, mely a festészet, a fotó és a film határán mozog. Gondolok például Gerhard Richter festményeire. Ezek a fotók közvetlenül készülnek, a képkészítés során nem történik utólagos beavatkozás. Az üres terekben légiesen mozgó, néha lebegő emberek Velázquez egy-két festményét juttatják eszembe, a valóság emléki transzponálása az impresszionista festményekre emlékeztet. Az emlékezés révén egy olyan világ nyílik meg, mely túllép a mindennapi élet valóságán, az ünnep lehetővé teszi a távolságtartást a jelen banalitásától. A kiállítás meg